ökörszamár melengett egy karácsonyi vers összeállítás, amely ez alkalomra született kortárs költők verseiből. Amikor állok, mások verseit mondom, a nevüket is természetesen említeni fogom, amikor ülök, akkor pedig a saját magam verseit. Jenei Gyula, várakozás. Jó volna, ha november lenne, s anyám vagy nagyanyám névnapjára várnánk a vendégeket. Katalin és Erzsébet, közel a naptárban. Anyám, nagyanyám, Katalin, Erzsébet, anyám, nagyanyám, Katalin, Erzsébet. Alkonyodna, az ég szürke lenne és tágas. Elveszne benne az a néhány hófelhő. A csupasz öreg eperfára mászva néznék szét a világban, de csak a szomszéd kertekbe, szomszéd házakig látnék. Szomszéd kert, szomszéd ház, szomszéd kert, szomszéd ház. Bent liba sülne, öntött vas lábosban, az illata nehéz lenne, és jó. S tudnám, hogy a májat csak én kapom, a májat csak én, a májat csak én. 25-ös izzó világítaná a konyha néhány négyzetméterét, ám sokkal világosabb lenne, mint pár évvel korábban a petróleumlámpa. Szeretném az izzó ritkás fényét, ahogy a helyiség szögleteiben megőrzi a borzongató titkokat. Borzongató titkok, borzongató titkok. Vagy ahogy a nyitott szoba ajtón lassan kihömpölyög a sötét. A konyhaasztalnál műanyag katonákkal játszanék, amilyenekkel később a fiaim, csak nekik sokkal több lesz, nekik sokkal több. Nekik már sokkal több. Nekem három lenne, és azok közül is a sisakban térdeplő géppuskás sárga katona fegyverének csövét egy agancsnyelű késsel levágnám. És utána sajnálnám, hogy levágtam, mert azt már az idő sem ragasztja többé össze, már az idő sem, már az idő sem. Az agancsnyelű késsel, amit nagyapám készítene még a születésem előtt, hamarosan a liba májat szelni a nagyanyám. A máj kívül barna lenne és ropogós, belül sárga és puha. Kívül barna és ropogós, belül sárga és puha, barna és ropogós, de belül sárga és puha. De én a héját szeretném jobban. Az is lehet, hogy nem lenne névnap éppen, hisz libát minden héten vágnánk egészen a disznóölésig, s nem jönnének vendégek. Az is lehet, hogy kint apró szemekben hullani kezdene a hó, de az is, hogy csak a karácsony lesz fehér, vagy az sem. Akkor még már majdnem minden lehetne, s még nem lenne megírva az idő. Nem lenne megírva az idő. Az emberben lakó Isten zsoltára. Az ökör megismeri gazdáját és a szamár urának jászolát, csak mi, a te cuki kis néped nem ismerünk meg valahogy téged, uram. Elindulunk feléd, telve lelkesedéssel, aztán hogy-hogy nem, egyszeriben egy kuplerájban, vagy egy kokain barlangban, vagy egy orgián találjuk magunkat, kezdünk kiózanodni, és tanástalanul gyűrögetjük a kezünkben lévő cédulát, amelyre még tényleg ezt írtuk fel, Úristen. Úristen, kupleráj, orgia, kokainval, Úristen, kupleráj, kokainval. Aztán közbe jött valami, isteni buli, mennyei nő vagy férfi, hetedik égboltig röppentő csodaszer. Megint beleestünk a csodálatos élményszaporítás csapdájába, nem tűnt föl, hogy nem te vagy a mester, aki az asztalfőn foglal helyet. Túl messze lenne Betlehem? Még messze? Vagy már messze? Túljöttünk, apa! Elrontottad a körforgalomnál. Írd már be a GPS-be. Mert mindig beleszólsz, anya, nem lehet így vezetni. Mert mindig te adod az almát. Vagy magamtól is eltalálok a sátán képű zöldségesig. Adjon már fél kilót a rossz tudásból. Nem tudom, hazai vagy import, de az íze valami észveszejtő. Anya, apa, anya, apa, anya, apa. Még a mezőről hazatérő buta jószág is visszatalál, beidegzett reflexeit követve. Mi hogy a pékbe vagy a pókba tévedünk el mindig?
Bálám Szamarát addig verjük, hogy gyorsabban már lemaradok a fekete péntekről, meg az akciós kuponjaimról, míg Isten meg nem nyitja az állat száját, hogy a gügye hátas figyelmeztessen rá. Előttünk áll az Úr angyala. Szamár állkapocsal lehetne talán mi köztünk rendet vágni, hogy ne a láthatókra figyeljünk, hanem a láthatatlanokra. Ma már nem lóval, marhával, szamárral, birkával mérik valaki gazdagságát. A legtöbbünknek hát nincs is módja belenézni egy ökör hatalmas, bánatos tekintetébe, hogy onnan kiolvashasson valamit, amiért amúgy mély búvár felszerelést kéne húzni, és etemboró mélyre lemerülni a teremtés beszédes némaságába, a derengő sötétbe, blúgyhalak, teleszkópos polipok, galléros cápák és pelikán angolnák közé. Ló, marha, szamár, birka, polipcápa, hal, angolna, ló, marha, szamár, birka, polipcápa, hal, angolna. De élő állatoktól tanulni elfeledtünk, csak dobáljuk nekik üdvözült arccal a zó csemegét, a rácsönát. Összefotózkodunk velük, és felháborodunk, ha leköpnek. Okítanak-e minket legalább a holt állatok? Karácsonyi vacsorákon elfogyasztott méregzsák pulykáink, citromkarikába harapott pontjaink, malacaink, sztékkészeletet, marháink merre kúsznak a levegő égen? Mutatják-e csillaggyanánt minden élő útját, minden halott útját? Velük tartunk-e oda, ahol minden test újjászületik, vagy csak megenni és kiüríteni vagyunk képesek őket, csak vegetáltatjuk vérük árán, húsuk árán sejthalmazainkat? Hogy tovább kattingathassunk vetélkedőről valóságsóra, ugratós videóról, kihívásos videóra, foci meccsről, teniszmeccsre, operettről, musicalre. Elindulunk-e Betlehem felé, a másik felé, egymás felé, a másikban lévő önmagunk felé, az Istenben élő ember felé, az emberben lakó Isten felé? Tibéli orsolya ott volt, ott nem volt. Az az ökör, aki a múltkor a metróban félkézzel fellökött, a másik kezében telefon, kihangosítva veszekszik a húgával, hogy gondoljon az anyjukra, gondolj anyádra, gondolj anyánkra. Te is rá gondoltál az anyjára. Ő is ott volt. Ő is ott, ő is ott, ő is ott. De hol? Azok a mind egyformán kinéző és lenéző nők, akik hordában, nyájban járnak, egyenesre vasalják göndörgyapjukat, bárányként követnek és bekövetnek mindenkit, akiket a kutya csak ugat, de nem harap. Ugat, de nem harap. Ugat, de nem harap. Ugat, de nem harap. Ők is ott voltak. Ők is ott. Ők is ott. Ők is ott. Ők is ott. De hol? Az a marha az irodából, aki családi fotókat szkennel munkaidőben, aki sosem mossa el a kávésbögrét, aki folyton ellopja a celluxodat, aki patáival türelmetlenül topog a foglalt mosdó elő, ő is ott volt, ő is ott, ő is ott, ő is ott, de hol? Az okos, aki enged, az nem. A szamár viszont igen. Ott volt az ökörrel, a bárányokkal és a marhával, belehelték az istállót, be. Míg se Mária, se József nem fázott többé. Nem fázunk többé. Acsai Roland pengő. Azok a rettenthetetlen és félvad komondorok, amik őrizték és most is őrzik a házat éjt nap. Szívükben néha vaddisznó agyar forog, így veszett oda kettő. Például az az okos is, aminek a neve pengő volt, bátrabbat nem teremtett nála a teremtő. Éjt nap. Ha idegen autó tévedt az udvarra, annak már is a tetején ugrált, vagy csak megugatta. Így végezte a munkát, amit ösztönei rámértek, nyáron is vastag fehér bundát viselt, és nem gyötörték, mi értek, hűsége hajója sosem kapott léket.
Hiába marta a kóborlás vágya, mint a bolha, és hívogatta a zselit összes dombja, mint napot, a zenit, ő maradt, az udvar szeme is, füle is, láthatatlan kapun, ugató bundás lakat, amiben kulcsként fordultak el végül a vaddisznó agyarak. Bátrabbat nem teremtett nála a teremtő. Jenei Gyula, karácsony állatkái. Állatra mondják, hát nem aranyos, hát annyira okosak a szemmei, hát ha beszélni tudna, hát rögtön megszólal, hát mintha értené, amit mondunk, olyan jól nevelt. Sok ember példát vehetne az oktalan jószágról, ahogyan rád néz, abban minden benne van, szeretet, ragaszkodás, aranyos, beszélni tudna, példát vehetnék. Pedig lehet, hogy csak éhes, kiszolgáltatott, számító, szerepet játszik, mint egy színész. Ennivalóért, ólért, nyakörvért, láncért, vagy mert nincs kedve a farkasok dalát üvölteni Petőfit, és különben is csak ugatni tud. Meg uszulni, ha uszítják. Uszul, ha uszítják, uszul, ha uszítják, uszul, ha uszítják. Embere mondják, rohadék állat, mocskos disznó, részeges disznó, lusta disznó, kövér disznó, csahos kutya, veszett kutya, hülye liba, gyáva nyúl, nagysegű tyúk, csökönyös buta szamár, ostoba birka, be, nyáj szellem, tolvaj szarka, utánozó majom. És akkor még senkit nem hasonlítottak a maffia dög eltakarítóihoz, a keselyükhöz, a sakálokhoz. Disznó, kutya, liba, nyúl, majom, szamár, birka, disznó, kutya, be. Forog, kering velünk ez az ócska golyóbb is. A világűrben, ahol embertelen a hideg, és embertelenek a távolságok, fázunk, a lelkünk is vacog, összép húzzuk magunkon az ünnepi gúnyát, karácsony állatkái. A lelkünk is vacog, a lelkünk is vacog. Thank you.
és az Úr Jézusnak sírhalmára Ajhan, gükhan, nem. Nem, karácsony, azt talán észrevenném. Nem. A fenyőillat narancsal elkevert ízét a nyelvemen felismerném a gyertyafényes, fülig izzadsággal megtelt szobát, finom tapintását az ünnepi bútoroknak. Akkor így lenne, akkor minden rendben. Zakót a fogasra, piros sálat kabátot fektetnénk az ágyra, majd egymást. Talán énekelne is a választott, ha lenne. Akkor így lenne, akkor minden rendben, akkor így lenne, akkor minden rendben. A monitor kék villanású fénye, mint világító torony a kommunikációra, ez van. Sejtelmesen bajos fény. Ülök a részekre darabolt szeretet legelhagyatottabb félszigetén. Akkor így lenne, akkor minden rendben, akkor így, akkor így lenne, akkor minden rendben, akkor így. Ünnep. Függöny elhúzások, szeretett emberek felidézése, konyak, a jégszekrény rekeszeiben, ez mutatná az ünnepet. Minek hitegessem ilyennel magamat? Minek? Elrendelt kórházi ágy, csempénként összetapasztott lézengős folyosó, lenőtt hajú nővérekkel, beteg arccal pillantása, mosószer szagú földre. Minek? Ez hát a kilúgozott valóság. Az ünnep 13 éve, nem tudom melyik kórház, sok emelet, hányadik, az évszak pontos, meg a dátum, a hóesés is pontosabb, mint önzetlenül csúszva bukni le. Az évszak, a dátum, minek? Az évszak, a dátum, minek? Tibéli orsolya teli hassal. Hogyan lehet fenyőfa alakúra hajtogatni a szalvétát? Ezen gondolkozom a félig terített asztal mellett. Fahéjas alma illatú nővére mellém ül, kígyó nyelvét most elrejti egy mosoly. Kígyó nyelv. Öcsém két bamba hal szeme, mintha megsokszorozódna. Figyeli az asztalt, hogy miből legyen majd először. Halszem. Anyám lisztes kezével simogatja apám arcát, fehér lesz tőle a bőre, mintha bele sápadna anyám kezébe. Csacsi voltál, mondja neki, csacsi. Míg apám ráncai közt megpihen a liszt, vékony hó, mint József ruháiban Betlehem narancslekvár színű pora. Jó, hogy most simogatják egymást, egy órája még üvöltöztek. Apám még nem csacsi volt, hanem ordas marha. Persze nem abból a fajtából, aki a kis Jézust leheli. Pár perce anyám még áldozati bárány volt, bárány. A háziasszony, a három gyermekes anya, Jézusként szenvedésének előképe. Most már apám csacsivá szelidül, tartása görnyet, mintha a terhes Máriából csak a terhest vinné a vállain. Anyám is galambá szelidült. Fehér szárnyai egy-egy lisztbe mártott kéz, a két áldozati galamb Jézus bemutatásánál galamb. Behajtom a szalvétán az utolsó háromszöget, kész az asztal, kiáltom bele a lakásba. Kész az asztal. Addig eszünk, amíg már senki nem bír többet, amíg az étel már csak a nyelőcsövünkig jut le. Míg a hasunk ki nem kerekedik ünnepi ruhánk alatt,
és ez alatt Mária megszüli az élő kenyeret. Megszüli az élő kenyeret. Megszüli az élő kenyeret. A skót visz kis rozmárhús zsoltára. Uram, mennyire idegenek nekünk, és mégis mennyire egyvérűek velünk állataink. Ránk bíztad őket, nem jól sáfárkodtunk velük. Pusztulnak, vesznek, írtjuk, pusztulnak, vesznek, írtjuk. Csépeljük, mint a répát, másfelől meg nyaljuk, faljuk őket, édibédike, deje, anucihoz, aputához, uszi-muszi, nyuszi, kutyucicu. Mit kérsz inkább, skót, viszkis, lazacos tápot, vagy bazsalikomos, parmezános, rozmárhús? Sosat, uci-buci, nyuszi, kutyucicu. Vigyelek-e kutya bölcsibe, pszichológushoz, mindfulness szakemberhez, auralátóhoz? Nincs közép út, úgy látszik, vagy könyörtelen mészárosai vagyunk, vagy életidegen, nyafogó, puha szolgái szőrös barátainknak. Pusztulnak, vesznek, írtjuk. Uzi, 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 eszembe jut, uram, az afrikai törzs harcosa, aki éhező családjának vadászott, dárdával űzte, három napi szakadatlan futással fárasztotta ki az antilopot, majd miután leölte könnyes, nagyszemű fejét az állat, könnyes, nagyszemű fejére hajtva könyörgött, bocsánatért, bocsáss meg, bocsáss meg, bocsáss meg. Elmesélte töviről hegyire, milyen bajban vannak az övéi, és biztosította a négy lábú lelkét, hogy eszébe nem jutott volna gyilkos szándékkal nyomába eredni, ha tud mit adni otthon az éheseknek. Bocsáss, bocsáss, bocsáss. Eszembe jutnak, uram, a maori falu lakói, akik az évi egyszer lezajló bálna vonulásra készülődtek lélekvesztő ladikjaikkal, melyeket a ceteknek egyetlen laza farokcsapásba került volna pokolra küldeni. Mégis ők ott köröztek a lomha tonnányi szalonna bálák közt, kockáztatva a csúfos halált, és egyetlen szigonnyal a kézben vetődtek a mélybe, csákjázták meg a tohonya jószágot, egy lapra téve fel megint csak mindent, mert ők aztán nem a halpiacra dolgoztak, hanem felszabdalták, napon szárították, teljes évig a következő bálna vonulásig ették, a gigászi vízi emlős összes porcikáit pörköltnek, abálva, sütve, főzve, mindenhogy. Abálva, sütve, főzve, mindenhogy, mindenhogy. És aki így élt az állattal, az állatból, az emberszámba is vette. Az állatot emberszámba, az állatot emberszámba. Kedves ismerősöm mesélte, hogy kicsi korában a tehenet, malacot náluk lakó nagymamikája gondozta, ám amikor a néninek beállt a dereka, egyszer neki, a kiskölöknek kellett enni, inni, adni a házi állatoknak. Ennyi, inni, annyi. Ő meg is tette lelkiismeretesen, ahogy a nagykönyvben le volt írva. Mégis derekas fejmosást kapott utólag az öregasszonytól, aki rettentően kiakadva magyarázta a szülőknek, hogy én még ilyen lelketlen gyereket nem láttam, de még elképzelni is képtelen lettem volna. Lelketlen, lelketlen, lelketlen. Csak úgy odavetette a tápot annak a szerencsétlen lábas jószágnak. Lelketlen, lelketlen, lelketlen. De egy árva szót sem szólt hozzájuk, de oda se vakkantott, de a fülüket sem vakarta meg. Hát ilyet a világ nem látott. Lelketlen, lelketlen. És valóban. Hát hogy ne lenne joga a kolbászba valónak a boldog malac évekre, a kérődző sztéknek a tehén wellnesshez, és miközben egyben övünk jószágainkkal, idegenek is maradunk. Nekem egy vidéki lányka magyarázta, hogy higgyem el már, hogy a tehén az tök ijesztő, hát folyton rángódzik, bámul, csak bámul, de még hogy bámul azzal a nagy dülledő szemével, agyvelőig bámul a fejedbe. Hát hogy ne lenne ijesztő, a hideg futkározik tőle az emberfia hátán, hogy bámul, meg rángodzik, meg rángodzik, meg bámul a nagy fejével. Születni tudni kell, kicsi Jézus, belenyúltál a tutiba, a kedvenc illatot, párálló ganai illat, rögtön kapsz is belőle jókora mintát, nem kisminkelt plázás kislányok kínálják, a trágyapára köztudomásulag jót tesz a tüdőnek. Egyszerre hátborzongató és murisan bamba állatszemek pislogtak rád már az
első éjszaka. Bámul, csak bámul, nagy düledű szemében. Vakaródzástól hersegő prémes horpaszok közt, doborgó paták közt, lögdösődő, helyezkedő tomporok közt, rezgő tőgyek tőszomszédságában, szüntelenül nyammogó pofák, csapdosó érdes nyelvek mellett, nyihogások, múzások, horkantások, bégések, csámcsogások, közepette, eszméltél magadra és a világra, négy lábon ingó, eleven bőrtömlők alkották babaszobád, plüss hadseregét. Nágózik bámul, a nagy dülledő személy. A méhlepényt ragadozók elől jókor a kövek alá temette József, elcsiptette a köldögzsinort, ahogy a jószágét szokta, csinálta már nem egyszer, de nem kétszer, de sose szorult így a torka közben ez a pocok, ez hús Mária húsából, csonta csontjából, falatka Isten, harapás lélek, hát megjöttél kicsi ember, ide emperedtél kicsi Isten, kiszolgáltatotta, mint egy állatka, hogy fél tenyérnyi hátadon cipelj be minket a paradicsomba. Megjöttél kicsi ember. Velem a soha meg nem unna.
én nagyon szeretlek. Oh, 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 no. Nevetni, én is örülnék. Vacsora után mellé ülnék. S én hosszan mindent elbeszélnék. Isten, én nagyon szeretlek, na na na. Istenem, én nagyon szeretnék. Istenem, én nagyon szeretnék. Horváth László Imre, József és az Összvér. A házigazda bevezette az istállóba a jövevényeket, a férfi azt mondta, itt született, idősebb volt jóval a nőnél, szinte lány még, a legjobb korban, gondolta a gazda, gyerekkel vajúdott, szerencse, hogy az istálló a falu szélén van, szerencse, szerencse, hogy a föld és nem a ház mellé építettem, nem kell hallgatnunk az üvöltözését, futott át a gazda agyán. József, mert bemutatkozott, majd valami rongyot vagy faágat tesz az asszony a szájába, ha nem akarja hallani, arra ráharaphat, aztán nyűszíthet. Saját asszonyát is egész éjjel a házban kell tartania, hogy ne jöjjön ki segíteni, lám. Az összvért a taposómalomban felejtettem, mondja hangosan a gazda, mikor az istálló páros kapuját kitárja, a vén összvér körbe-körbe jár, lassan, szinte elmélázva körbe-körbe, míg ki nem kötik, menni kell körbe-körbe. A gabona elfogyhatott körbe-körbe, olyan könnyű most húzni a rudat magával, folyton körbe-körbe. A gazda barátságosan, káromkodva kioldozza, hogy helyére vezeti. Szabadkozik, már alkonyodik, és állat dolgozzon az istállónkban. Emberek vagyunk, előfordul, bólint József, kisebb gondja is nagyobb. Saját fiatal összvérüket a gazda vén állata mellé köti köszönettel, aztán magukra maradnak. Máriát óvatosan a szalmára fekteti, feje alá gyűri köpenyét, hálásan mosolyog. Már nem tudja, hol van. Útközben kezdett hullámozni a fájdalom, órák óta tart, az ünnepen senki nem merte fogadni őket. Ez a szülővárosom, dünnyögte József. Csak egyetlen irgalmas asszony hívta, a gazda felesége. Átkot hozol ránk, morgott a gazda. Átkot. Kihozta őket az istállóba, Mária a szalmán. József tüzet gyújtott. A kaput nyitva hagyta, szélvédett hely. Okos ez a gazda. Enyhe lesz az éjszaka. Hála a teremtőnek. Ha velünk lesz valóban. Az állatok nyugtalanul rúgtak, bőgtek, kapartak, rúgtak, bőgtek, kapartak. A vén összvér felnyihogott. Az ember nősténkből érkező szagok, a félelem, a fájdalom. Mindet érezte. Az összvér emlékezett egy hasonló éjszakára, mikor a gazda egy cselédje ide bújt el megszülni kölykét, szinte némán egy faágra harapott, hogy titokban maradjon. Akkor is tomboltak az állatok, a félelem, a fájdalom. Nem ezek, hanem korábbi állatok, a félelem, a fájdalom. Csak az összvér élte végig a régi éjszakát és reggelt. Akkor találták meg a két halott embert, az újszülött kölyköt és a nőstényt. A földeken járó rettenet újra közeljött, a félelem, a
Nyaldosta az istálló falait, a félelem, a fájdalom, a tűz fénykörének peremét, a fekete semmibe hultak az aranyló csillámpernyék, kihúnyó csillagok, aranyló csillámpernyék, kihúnyó csillagok. Rég besötétedett. Az eget nem leplezte kékség, sem fellegek, mesztelen űr nézte, részvédtelen, tátongó, végtelen. Nézte, részvédtelen, tátongó, végtelen, odakintről a fiatal asszony szenvedését, a lány Józsefbe kapaszkodott, aki tudta, lány még, ő pedig összvér. Futott át agyán. Teremtőm, teremtőm! Bekötöttél, benne hagytál a taposó malomban. Peregjen ki szépen a szem. Ne oldozz el minket, ne hagyj el minket idelem. Teremtőm! József imádkozott, vizet hozott. Máriának adta, de nem tett ágat, se rongyot a szájába. Hadd hallja az egész világ, az egész falu. Hadd hallja az egész világ, hadd hallja az egész falu. Egy csillag kíváncsian közel jött, más fénnyel. Nem kíváncsi, milyen, ahogy születik, vagy meghal az ember. József nem tudta eldönteni, mi következik. Férfinak az asszonyok óráját kilesni tilos, de nem hagyhatta ott Máriát. A lány könyörgött, körmével, karjába vájt, bekötöttél, uram, malmodva, és így tovább, olyan, mintha haldokolna. Légy irgalmas, uram, hát így születik az ember. Teremtő! Aztán vér és jajgatás között, Mária combjai között, az újszülött ember feje, segítened kell, emeld ki, emeld fel, kérlelte az anyja. Emeld ki, emeld fel, emeld ki, emeld fel. József rettegett bár, hatalmas tenyerét a jövevény apró teste alá tette, kérges, kéz, deszka, gyalú, ár, ezer nyoma rajta. Nem lesz-e durva ennek a törékeny embercsepnek? Nem volt idő. Üvöltve sírt fel tiszta erejében. Vedd le rólam ezt a ruhát, megfagysz, ne légy ostoba. Ott a tűz, amit raktál, add ide őt nekem. Megmosom előbb, majd utána, csak add. József Mária mellére tette. Az újszülött csendesen sírdogált. Teremtőm! A másik kettő is sírdogált, aztán József vizet hozott, megmosta asszonyát és megmosta Jézust is. Finom pólyába tekerte, szépen faragott gerendákat adtam cserébe érte. Mosolygott magában, de megérte. Szépen faragott gerendákat érte, de megérte, érte, megérte, érte, megérte. Milyen lágy fehér bárányszövet, és sok van még, elég lesz, elég. Késével vágott néhány darabot, hajnalra, reggelre. Mária elaludt. De majd örülni fog. Hadd aludjanak. Ő még az összvéreknek vizet húzott, és a többi állatnak is, nyugodjanak meg. Felmosta a vért, friss szalmát terített a régi helyet, de nem feküdt le melléjük, a tűz mellé ült, a nyitott tág kapunát nézte az eget, tudta, úgy sem jönne a szemére álom. Nézte az eget, nem jött szemére álom. Nézte az eget. Thank you.
házipor atkák és tudós szamarak zsoltára. Uram, mi emberek úgy szeretünk sterilen születni, kórházi tiszta lappal, csak semmi állatkodás, semmi röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés. Nem istálló, ezt kérem szépen, mondja büszkén az osztályos orvos. Röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés. Ha-ha. Még a házi poratkát is rendszeresen írtjuk. Apró géppisztolyokkal vadásszák a takarító néni. Pif az anyját kapott ez is. Röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés. Ha-ha. Ölik a baktériumokat, csattogó felmosó rongyal, tűzzel, vassal írtanak minden láthatatlan lényt. Kész mészárszék egy ilyen kórház, a kórokozók csak vágóhídnak hívják, és kartonpapír táblákkal tüntetnek az A épület meg az E épület előtt, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés. Aha. Öngyilkos merénylőként bosszúból belevetődnek a büfében kapható szendvicsekbe, és boldogan korzóznak a látogatók béltraktusában. Röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, ha-ha. Na erre te fütyülsz a mi higiéniai elvárásainkra, és még jóval a modern orvostudomány születése előtt egy felettébb rusztikus, ám annál kétesebb tisztaságú helyen, éppen egy istállóban, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, ha-ha. Pottyantod le a legkülönlegesebb deszantos egységet, melyet valaha látott a világ, egyetlen egy szuperhősből áll, az is bekakil, bepisil, folyékony táplálásra szorul, egészen konkrétan anyámasszony katonája, cicisztetés nélkül egy tapottat se, és fütyül rá, ma van-e a nemzetközi szoptassa McDonald'sban nap, vagy valamikor máskor. Rötök is, bőg is, nyerítés, bégetés, ha-ha. Nem hihetjük véletlennek, hogy groteszk, szőrös és büdös állatkák, bocik, szamár, kecskék, birkák, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, ha-ha, billegik közbe, körbe szent fiadat, hiszen ha állítottál volna az idő egyenesen pár ezer évet, már szülészetre kerül. Ha megbütykölted volna kicsit Szent József számla egyenlegét, rögves palotába születik, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, ha. Te, atyám, ragaszkodtál valahogy ez a sajtszagú idillhez, a kulturálatlan körülményekhez, az akkori szokások szerint is nyomorúságos helyzethez, röfögés, bőgés, nyerítés, bégés, na tessék. Mintha csak szeretted volna előre vetíteni, hogy aki itt születik, aki a mennyei részvénytársaság 33,33%-os részesedésével birtokolja a világot, aki a legfőbb operatív törzs válságstábját vezeti, aki az univerzális feltámadás hadművelet vezérkari tábornoka, aki minden elképzelhető ellenőrző és végrehajtó bizottság elnöke, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, ha-ha. Azt egy napon fényes nappal úgy fogják terelni a vére árán megváltott Jeruzsálem főutcáján, mint egy csökönyös, igavonó barmot, sőt, talán még az sem, hiszen saját jószágát nem veri maga tehetetlenre, egyetlen gazda sem, nem evett meszet az állat, vagyontárgy, röfögés, bőgés, nyerítés, bégetés, aha. Jézust ostorral csépelik, beleszakad ki tőle bőrét, hántják, bivaj módjára vonszolja a keresztet, rálógatják, mint húst a kampóra, kibelezve, szívét hasítva. Szívét hasítva, tagjait facsarva, egyetlen hentesbolt az alkonyat, véres kötényel mustrálják a prédát a rómaiak, szép, ragyogóra lecsutakolt szőrű hátasaik nyergében. Megszületett, ökörke lehel rá meleget, pöfögő hatalmas testek adják a biztonságát, szamár cipeli végig száműzetésben is, dülledő nagy állatszemek bennetek villan a legfőbb tudás. Miért válik állatnál rosszabbá az ember? Miért bánik, mint állattal a megváltójával? Szamár háton vonult be Jeruzsálembe, dicsősége és nyomorúsága helyére, szamár háton vonul be a mennybe, patapuffog a felhőn, égi bolyhokat nyomog a csacsi, és többet tud a hátán hordozott igéről, mint mi, a szamár füles könyveink. Pat, puffog a felhőn, égi bolyhokat nyom maga csacsi. Pat, puffog a felhőn, égi bolyhokat nyom.
Mikja Zsolt, Csacsi Gugli. Csacsi Guglin érkezett a kép, szélesebb a csacsi háta nem lehet, terítsd rá nyugodtan a plédedet, és ülj csak rá, nagyapa, nincs senkinek olyan csinos csacsia, mint neked. Ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. Csacsi Guglin csacsigolni úgy lehet, hogy beírod a képkeresőbe, Szamár. Kijön egy csomó csacsi kép, keresd meg, hogy csacsiként melyik a legszebb, ha megvan. Teríts rá takarót, tegyél rá nyerget, ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. Lehetsz kicsi vagy nagyobb termet, a csacsi elbír rá, ülhetsz nyugodtan, ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. Ha megmakacsolná magát, várj egy kicsit, ne keress másikat, tudod, érzékeny minden. Csacsi hát, ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. A csacsi Guglin bekukucskálhatsz egy kútba is, amit történetet mond a kútba esett öreg Szamárról, akit a gazdája be akart temetni, de nem sikerült. Hányta a földet, a Szamár meg lerázta magáról, s ahogy telt a kút, mindig lépett egyet, s ahogy megtelt a kút, ő szépen felért. A csacsi tudja, hogy kútból is ki lehet nyutni azért. Ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá! Csacsi Guglin láthatod, van sok szürke csacsi, barna csacsi, van fehér csacsi is, ami albínó lehet, ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. Ráadásul pont szenteste született, már ki is osztották rá a betlehemi istállóban a szent csacsi szerepet. Ülj csak rá, nagyapa, ülj csak rá. Pára nyelven. A háztetőn a kecske murkot talált, megette, zöldnek nyomát se hagyta, megállt egy pillanatra háztetején a macska. Mit ott hagyott a kecske, nem figyelt más jelekre, nem figyelt más jelekre, nem hallgatott ebekre, nem számított urakra, istállóját belakta. Istállóját belakta, nem vágyott zsenge zabra, sem csillagos egekre, szamár háton nyeregre, sosem tellett a hegyre, úgy caplatott a lusta, mintha nappal aludna, az éjszakája nyugta el van már rég feledve, mégsem sötét a kedve, nem rágta le a kecske, nem vitte el a macska, csak vár a pillanatra, a szalma íze gyatra, fűnek nyomát se lelte, úgy figyelt fel a jelre, megoldódott a nyelve, jászol mélyét szagolta, milyen kicsinke szolga, párával átkarolta, s az apró gyermekecske felsírt, mint egy gidácska. Milyen kicsinke szolga, párával átkarolta, s az apró gyermekecske felsírt, mint egy kidácska.
Filip Tamás, az első tanúk. Nagy éj, nagy fény. Az ókori Teszvesz város nem alszik. Megszületett, kinek később ember tanúi lesznek, ám első tanúi állatpárát lehelnek. Ki fia borja vagy, ki kölyke bocsa, ki malac a báránya gidája, fiókája. És ez a három egér csak nem búza országból húzta idáig ezt a hatalmas szekeret, ki fia borja, ki kölyke bocsa. És lám, vannak itt ökrök, szöcskék is, betöretlen vadlovak, hogy hódoljanak neked. Itt van párduc, és van gödője, és egyszerre fújja dalát a pacsirta és a fülemüle, ki fia borja, ki kölyke bocsa. Áldott vagy te a csecsemők között, és áldott anyád, ki méhében óvott, és honnan a lepke, ki orrodra száll, hogy előcsiklandozza első mosolyod. Ki fia borja, ki kölyke bocsa. Mi mind a bárkáról jövünk hozzád, csak a vén bölény jön Altamirából. Oly szép fölöttünk az éjszakai szivárvány, mint a miseruha, melyet fényből szőnek majd a neked születő angyalok. Ki fia borja, ki kölyke bocsa, később ember tanúi lesznek, első tanúi állatpárát lehelnek. Vései Miklós, Isten barmai. Egy szarvas megszagolta az almát, majd nedves orrával odébb lökte, így maradtak az állatok, teljesen ártatlanok, így maradtak az állatok, teljesen ártatlanok. Nem véletlen, hogy egy istállóban, ahol a büdös, ott a meleg. Nem véletlen, hogy egy szamár hátán vele is ugyanígy lépkedett, vagy hogy egy bárány. Így maradtak az állatok, teljesen ártalmatlanok. Mondhatjuk, hogy nem a mi hibánk, hisz a szabad akarat súlya nélkül könnyen repülnek a libák, de ott van még a jászol, míg hőt termel a testünk, mellé állhatunk, hogy ne fázzon, s bundánkon matatnak szelíd mancsai. Így maradtak az állatok, teljesen ártatlanok, ahol a büdös, ott a meleg. Boldogok, akik önszántukból Isten barmai. Így maradtak az állatok, teljesen ártatlanok. Babicki Tibor, a születésnap. Éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt, a négy lábúak közt sok kétlábú feküdt, aludni vágytak, emészteni. Észre se vették, hogy kint csillagok rajzanak, mint tűz körül a lepkék. Éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt. Mások úgy mondják, csak egyetlen csillag lángolt, és mint elszakadt nyakláncról a gyöngy, levált a fény az éjszakáról, és ez a csillag azt hirdette állítólag akkor, megszületett Isten fia, és éppen alkonyatkor levált, mint nyakláncról a gyöngy. Éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt. Én csak egy újszülöttet látok, üldözött és szegény, kitaszított családban, meg félelmet látok, meg nyomort, meg húgyszagú rongyokat az ágyban, csak egy újszülött,
Éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt. Nem szólnak égi hangzatok, csak tehénkolom és jajszó. Mindenki alszik, ez így marad. Lehet, hogy te is alszol. Éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt. Téli napforduló, a leghosszabb éjszaka, ültek egy pajtában, vér folyt, nincsen út haza, és világra jött egy ember. Alkonyat volt talán, és felsírt, és riadt volt, és éhes, és elnyúlt az anyja oldalán, nincsen út haza, éjszaka volt, sötét, barmok mindenütt. Nem tudom, van-e Isten, s ha van, volt-e fia, de születés van, és fény van. A sötétnek el kell múlnia. Születés van, és fény van. Születés van, és fény van. A sötétnek el kell múlnia. Acsai Roland, a fénylő napóra. A hörcsögök, talán tudod, épp világra jöttek, és hajnalra egy illető meghalt. Csirattuk őt eléggé. Miért esik egybe a vég szüléssel? E két dolog. Miért? Kitalálni már nem kell, ha tudható. Hazatértedet, az ég, a fény, a szív uralja, más nem uralhat a földön, égen. Miért esik egybe a vég szüléssel? Világa eljön újra, ha csendesen kéred, hogy eljöjjön, havazástalan, vagy tán havazva, mindegy úgy is, mert a napóra örökre fényes. Miért esik egybe a vég szüléssel? Három puccos paripa zsoltára.
Mondd, Uram, a három királyok lovai vajon konyítottak-e a csillagok járásához? Két porció fejedelmi abrak között nyomogás, ropogtatás közben megvitatták-e a gazdáik által gondosan számítgatott égi jelenségeket, vagy egyszerűen bamba állatok voltak, csak bamba állatok. Utóbbit mi hisszük róluk, nagyképű emberek, míg nem jön egy lovakkal suttogó állatok mágusa, aki valami angyalit varázsol ki a lábas jószágból, melyet mi a haszonért, a húsért, a gyorsabb haladás véget, vagy éppen tűrhetetlen magányunk csillapítására szerzünk be, és használunk, ha már a kétlábú humanoidokkal képtelenek voltunk bánni. Nagyképű emberek. Igaz, ezt be nem ismernénk semmi pénzért. Hányszor mondjuk, engem megcsaltak, elhagytak, kihasználtak, meggyötörtek, tönkretettek, eldobtak, madárnak néztek. Kihasználtak, eldobtak. Miért nem mondjuk inkább, jaj, kevés volt a szeretetem, jaj, de rámáztam a mások lelkére, jaj, kiszívtam a vérüket, érzelmi zsaroltam őket, kritizáltam, szapultam, nyúztam mindegyiket. Kibírhatatlan voltam, nem is bírták, elröppentek, mint a madár. Kibírhatatlan voltam, vagyok. Micsoda közös történet, Uram, a ló és az ember évezredes együttélése, nyomtató lótól, melynek nem lehet bekötni a száját, bányalóig, melynek bekötik a szemét, díjugrató lótól, igáslóig, postalótól, a szántóvető lováig, mokkány hegyi hátasoktól, gömbölyű arab telivérekig, cukipóniktól, páncélos csatalovakig, ágyúvontató paciktól, poroszkáló hátasig, lóversenyparipától, huszárlóig, hegyi hátasoktól, arab telivérig. Van, aki országát adta volna egy lóért. Van, akit a lova dobott le a cselepataknál. Van, aki szerint időmúltával minden ellovan. Van, aki szerint négy lába van, mégis megbotlik. Országomat egy lóért. Négy lába, mégis megbotlik. Egyes számú ló viszi az aranyat. Kettes számú a tömjént, hármas számú a mirát. Ilyen szép matekosan, mítikusan beosztva. Párhuzamos lókörvonalak, impozáns domborműveken. Aranyat, tömjént, mirát. Aranyat, tömjént, mirát. Egy-két, hat. De minden lónak hepje van. Marja, csüdje, forsza, lelke, makrancossága, kölykössége. Jaj annak, akit a lova egyenrangú játszópajtásnak vél. Tonnányi hús, szemben a fél vagy egész mázsányi cingársága, és mégis gondoljuk meg, egy ekkora tömegű állat hagyja, hogy nyizege terhe irányítsa. Marja csüdje. Nem csoda, telve van jámborsággal. Gondoljuk el, mennyi tengernyi zöldből, sejmes és bársonyos fűcsimbókból áll össze ez a fejedelmi jószág. Szikrázó szőrszálától, plüspuha orráig, csillagszeméig, kőpatájáig, idegesen rezzenő bőréig, védtelen hasa aljáig, suhogó sörényeig, sejem és bársonyfűből. Mégis mennyi zabon nevelt zabolátlanság, szelidíthetetlen vadság, ágaskodás, rúgás, harapás, lovas ledobása, szilaj hempergés, bokrosodó vágta, eszement szökellés, árkombokronát. Tippegő spanyol iskolás primadonna, ki képes két perc alatt visszavedleni szurtos ribancá, átokfajzottá, falurosszává, három ilyen puccos paripa, letakarva színes takarókkal, által homokviharon, aszaló napsütésen, loncsos esőkön, ragacsos sarakon, jeget géppuskázó zegernyén, loncsos esőkön, ragacsos sarakon. Rendben. Az ember küzd, mert vezeti lángos csillag, eszme, megszállottság, elragadtatás, na de a ló? Ki csak sarkalló sarkantyúk döfését érzi, éhet szomjat, horkantató idegen illatokat, veszélyt, ármányt, árulást, ólálkodó sunyi hiénát, hazai mezők sajgó hiányát, veszélyt, ármányt, árulást. Én mégis hadd higgyem, sose cáfoltok meg etológusok, lópszihé elemzők, zsokék, idomárok, cirkuszosok, hadd higgyem, hogy ez a három ló borzolódó írhával, rezzenő füllel, hányt vetett sörénnyel, pillás, gesztenyegubó szemmel tudta, kinek a kunyhójánál áldogál,
aranyhímes tarisznyával ezüst búzát ropogtatva gyémán csillagok alatt. Ezüst búzát ropogtatva gyémán csillagok alatt. Tudták, nem népmese, nem ezer egy éjszaka. Ugyanazt a fuvallatot hallották, nem az éjjeli szellő játszott képzeletükkel, ugyanazt a fuvallatot, mint mikor a világegyetem első suttogója életre keltő szavakat eleven tüzet lehelt táguló orlikukba. Szavakat, eleven tüzet, suttogó szavakat, eleven tüzet. Tomai Attila, Szamárdal. Angyalt is látó Szamár sír fel a szomszéd kertjében. Szamárnak csikaja nem ült rajta ember még soha. Halálterhes órán, ha szólal, alig ha alhatom az éjben. Bár más egek alatt élek, mint egykor ez az éneklő lélek, ki bólogat, itt jámborul, s az ócska kerítésre ráborul. Élek, él a lélek, és jámborul, ráborul. A világon csak egy Szamár él, Bálám és az úré. Most pedig a szomszédé, Patáin nagy útja, pora és sötétje velünk éli, éli életét. Itt áldogál 2000 éve, hogy is fér ennyi könny szemébe, míg halkan énekli, hogy is fér ennyi könny szemébe. Mi akarunk nagy lenni, Isten kicsi és nincs neve, de árnyékból szőtt szíve hosszan feldobog. Ha felismered arcát a föld színfoltjain, s hallod, hogy könnye veri az eget, mint a bádogot. Eljött az ideje, hogy megszülessem. Eljött az ideje, hogy megszülessem. A gyermeki fény köztünk megjelenjen. A gyermeki fény köztünk megjelenjen. Kies jászol árnyék a fényes egyen. Kies jászol árnyék a fényes egyen. Elvarratlan sebünk behegedjen. Elvarratlan sebünk behegedjen. Mária lilium illatozzon, Mária lilium illatozzon. Papíron betű kirajzolódjon, papíron betű kirajzolódjon. Tiszta beszéd halk örömének szóljon, tiszta beszéd halk örömének szóljon. Betöltse a teret és messze szálljon, betöltse a teret és messze szálljon. Hogy is fér ennyi könny szemé? Izsó Zita, Teremtés. Olyan sűrű a növényzet, hogy a jászol körül álló állatok még sosem látták az eget. És négy kézláb tudsz közlekedni csak, mint a gyerekek. Négy kézláb, mint a gyerekek. Halkan próbálsz közeledni, nehogy felébrezd az állatokat, mintha a szüleid lennének, akik nem értik, miért jöttél ilyen későn haza az első napján a teremtésednek. Miért jöttél haza ilyen későn? Lefekszel a földre. Egyre kevesebbet gondolsz arra, hogy mielőtt elindultál, bezártad-e az ajtót, lekapcsoltad-e a karácsonyi égőket? Bezártad az ajtót, lekapcsoltad. Reggel elrugaszkodsz a földtől, a vöcsökkel merülsz alá a vízbe, és megtanulod a száddal megfogni, amihez eddig kézzel se nyúltál hozzá soha. Csukott szemmel indulsz a vakonddal, a gyökerek sötét titkai közt tájékozódni. Csukott szemmel indulsz, csukott szemmel. Az állatok pedig csendben nézik, ahogy növekedsz. Tudják, hogy fel kell nevelniük téged a kiüzetés előtt. Olyan vagy, mint valami régi uralkodó, akinek a nevét most próbálják megfejteni egy elfelejtett nyelv írásjegyeiből. Teremtés. Ugi Szabina, Élni szeretni. Sötét az éj, a legsötétebb. Sötét az éj, a legsötétebb. Sötét a tenger és sötét a hajó. Sötét a tenger és sötét a hajó. Sötét a horizont, nem várott senki. Sötét a horizont, nem várott senki. Sötét a tegnap, nem emlékszem. Sötét a tegnap, nem emlékszem. Sötét a bőröm, élni akarok és szeretni. Sötét a bőröm. És szeretni. Sötét a méhem, és benne a magzat. Sötét a méhem, és benne a magzat. Útnak indult ő is, bennem a fájdalom. Útnak indult ő is, bennem a fájdalom. Sötét a vérem, folyik a combomon. Sötét a vérem, folyik a combomon. Sötét a csend, sikítanom sem szabad. Sötét a csend, sikítanom sem.
Sötét szemek villannak kijelzők fényében. Sötét szemek villannak kijelzők fényében. Súgják, a szárazföld messze van. Súgják, a szárazföld még messze van. Nincs nálam jobban senki egyedül. Nincs, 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 nincs. De megszülöm, vagy meghalok, megszülöm, meghalok, vagy megszülöm, vagy meghalok. Felsír végül, csúszós, mint a hal. Szorítom, el nem ereztem már soha, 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 soha. Küszködik a motor. Föld, föld, kiáltják a férfiak. Föld, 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 ne sírj. Hamarosan partot érünk, lesz új hazát, hogy élni és szeretni tudj, élni és szeretni, élni és szeretni. Halvány sáv dereng a tenger és az ég között. Fény vagy te is, de nem a napból, föld mélyből ragyogsz. Fény vagy te is. Fény vagy te is. Közben treged, la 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 la.
Sosem kellene többé léleveznem.